Postás Józsi, a rettenthetetlen képesítő. Postás Józsi barátjai, Obi-Wan Kenobi és Féltöcske. King Chun-Li, a buli szervező. Sun Chao-Li, a főgonosz. Lila Síró és közvetlen kegyetlen Csó, Sun Chao-Li mindenre elszánt emberei. Főhősünk éppen a kedvenc időtöltésének szentelte a drága idejét a háza melletti kis halásztavon csónakázott barátjával, Obi-Wan Kenobi mesterrel. Élvezték a madárcsicsergést, a tiszta levegő illatát, a víz sejmes simogatását, és várták, hogy gyönyörködhessenek a 356,3 másodperc múlva kezdődő naplementében, mikor egyszer csak hirtelen megcsörrent a telefon. Halló, itt Postás Józsi beszél. Szervusz Józsikám, Szí-Csung-Li vagyok. Szervusz, drága Li barátom, már 1000 éve nem hallottam a hangodat. Mi újság már veletek, hogy nem engem a feleséged? Még mindig olyan vidám és mosolygós, mint amikor 13 éve megismerkedtünk. Ó, igen, nagyon kedves asszony. Áldom az eget, hogy összehozott minket egymással, de aranyozza a mindennapjaimat. Bár ugyan az alakja már nem a régi, mert szeret sokat enni, de én így is nagyon szeretem őt. És a gyerekek? Olyanok, mint az ördögök. El tudom képzelni, az enyémek se a jámbosságukról híresek. No, de nem ezért hívtalak, kedves Józsikám, hanem mert egy buli meghívót kellene kézbesítened. Menj el a Pitypang utca 453.875-ös számú házba, és a leveles ládában megtalálod a meghívót. De nagyon vigyázz, mert a Sun Chao-Ling és gonosz bandája szemet vetett a levélre, és elhatározták, hogy minden áron megszerzik a meghívót, hogy elmaradjon a buli. Egy cseppet se félj, Li barátom, közöttem meg én már ezeknél komolyabb emberekkel is. Isten áldjon, Li barátom! Isten áldjon, Józsikám! Főhősünk Postás Józsi és jó barátja Obi-Wan Kenobi mester, miután megkapták a küldetést Szí-Csung-Litől, azon nyomban abba hagyták a becázást. Nem törődtek azzal, hogy szerették volna megnézni a naplementét, nem törődtek a 45 kg-os pontja sem, amit kifogtak. Szedték a cuccukat, kielveztek a partra, és bementek a kisházba, hogy ott jól kialudhassák magukat a holnapi küldetés előtt. Másnap, mikor korán reggel kukorékolt a kakas, kipattantak az ágyból, felöltöztek, megmosták a fogukat, megborotválkoztak, mert nyúzottan hát azért mégsem lehet küldetést teljesíteni, és nekiálltak reggelizni. Finom műzli és joghurt volt a reggeli, mert a táplálkozás tudósok azt mondják, hogy az egészséges. Miután 2,5 óra múlva megreggeliztek, beültek a szép zöld sportkocsiukba, és nagy sietve elvihajzottak Kukutin felé. Megérkeztünk, Kenobi barátom, ez az a cím! Nézd meg, Jóska, mi van a postaládában? Vegyétek csak ki a ládából a levelet! A főnökön úgyis megszerzi tőletek! Ti kis ponnyad gülisztak! Elérkezett a sötét oldal ideje! Most lecsapunk rátok! Semmi esélyetek nincs! Itt az idő, Joe! Szólj a főnöknek, hogy elindultak Postás Józsiék a levéllel! Én utánuk megyek a gokárdal, és követem őket! Rendben van, Lila Síró, értesítem az új 123 GB-os memóriakártyás és 600 megapixeles fényképezős telefonnal van, amit most akciósan vettem, hogy készüljön fel rá, hogy hamarosan váltani kell a gokárdban.
csak ügyesen, Joe. El ne roncsd. Nekem most sietnem kell, különben lemaradok. Na csá! Csöcsös! Ajajaj, álljunk csak meg egy picit. A most következő jelenet nagyon veszélyes. Ilyet csak a legjobb sofőrök tudnak megcsinálni, mint amilyenek a mi kaszkadőreink, ezért nagyon kérjünk mindenkit, hogy otthon senki ne próbáljon meg utánozni. Felhívnám még a figyelmet a két fekvő emberre, a tűzoltónkra és egy bámészkodóra, hogy elájultak a veszélyes jelenet főpróbája során, de most már valószínűleg lassan magukhoz térnek. Nos, akkor mehet tovább! Itt a bukás, közsérül, sietek, követnek minket! Igen, látom, hogy sincsen mindasz! Ez a körösnök valaki, jobbra menjünk, tényleg cél! Gyorsan a vonatra, az autómnak addig! Figyelem, figyelem! Gyors vonat indul az egyes vágányról Boncida felé. Kérjük, a vágány mellett vigyázzanak! Elég a vatakolásból, most lecsapok rájuk! Te nem is ez a fekete te, hanem te bárkedves Kenobi barátom. Ó, igen, magam hasonlóképpen vélekedem. Érződik rajta a dél-indiai ültetvények üdenapsütése és a termőföld harmonikus zamata. Megyek már, Jolin! Csapdában sé Józsika, innen már, nincs mentés. Ne bízd magad, Jim! Add ide a levelet! Ne vedd el! Majd legközelebb, Jim, majd legközelebb! A főtöske! Szevasz, Fürtöcske! Tudod, a feleségem már nagyon finom létesített, és egy kicsit többet ettem a kelleténél, most meg alig tudom nyitva tartani a szemeimet. De gyanítom, hogy nem a kóstoló miatt jöttél. Jól gondolod, Fürtöcske? Ezt a meghívót kell közbesítenem egy titkos címletel. Szuncsálni már megint nem bír magában, itt kénytelen voltam idő előtt leszállni a vonatról. Most te látod vonattal jársz! A katonák szétlőtték az autómat, de ezt most hagyjuk. Tudnál segíteni egy űrhajóval, hogy eljuthassak Hencidába? Persze, Józsi, itt van ez! Éppen most fejeztem be a szerelést, de vigyázz, mert a gáz túl érzékeny! Kösz, Fürtöcske, igazi jó barát vagy! Igazán nincs mit! Járj szerencsével! Viszont, Fürtöcske? Robotka, jól figyelsz a levélre! Józsi, most szerencséd volt, máskor nem lesz. Felhívom Joe, majd ő megtalál. Halló, Joe, link vagyok. Szevasz, főnök! Postás Józsi lelézed, keresd meg és szedd el tőle a levelet. Oké, menj! Halló, főnök! Halló, mi történt? Most már mindenki láthatja, miért veszélyes a vonat tetején utazni, ezért nem szabad kihajolni az ablakon sem. Reméljük Lynnek semmi komolyabb baja nem esett. Mégiscsak egy Lego emberke.
Mivel főhősünk szemlátomást jobban ért a lovakhoz, mint az űrhajókhoz, ezért Fürtöcskének némi rendet kell csinálni a műhelyében. Még szerencse, hogy Fürtöcske elég akaratos, így elég, ha csak ránéz a rendetlenségre, az azon nyomban rendbe vágja magát. De sokakat érdekel! Ez jó! Mit keresik? Puskás Józsi, hogy innen szállt fel az egyik űrhajóddal. Adj egy űrhajót nekem is, meg egy kis elszámolni valóm van vele. Dehogy adok! Dehogy nem! Kegyetlen Joe-t nem féletlenül hívják kegyetlennek. Mindenkiről tudja, hogy mi a gyengéje, és vissza is él vele. Fürtöcske például nagyon fél a skorpióktól, egyenesen írtózik tőlük, annyira, hogy a látványoktól is elájul. Tudja ezt Joe is, és idefelé a püntyőke kisállat kereskedésben vette skorpiót, amit jól elrejtett a nadrág zsebében, hogy valamivel rájesszen Fürtöcskére. Hát, ilyen kegyetlen ez a Joe. Na, ugye? Na jó, egy kicsit nagyjából. Csak a szomszéd megyébe szerettem volna átruccani, nem a szomszédos naprendszerbe. Ja, nem baj, mindjárt megoldom. Józsikám, most elkaplak. Ki ez a morcos mesterlövész? Józsi, ne figyelj már, nem tudod eltalálni. Most érkeztünk el történetünk csúcspontjához, amikor is a jó győzedelmeskedik a rossz felett. Mivel azonban senkinek sem szeretnénk álmatlan éjszakát okozni, ezért a gonosz legyőzetésének mikéntjét a Szaturnusz jótékony takarásában hagyjuk. Csak a hangok harsányságából lehet következtetni arra a szörnyű áldás küzdelemre, ami ott történik. Akik nem bírják az ilyet, azok jobb, ha befogják a fölöket. Látom már a távolabb viselemi vízbaladon takaros kis újvindóját. Vigyázz, Peng, drágám! Postás Józsi, nehogy kilapítson! Nem törtem össze magam. Szervusz, barátom, szervusz, Peng, vagy ahogy a művelt vaslakó mondanája. Üdvözöllek, Józsikám, a házamban. Nagyon régen jártál mifelénk. Látom, elhoztad a levelet. Mutasd, hadd nézzem meg, nagyon izgatott vagyok. Parancsolj, kérlek. Igen, ez az! Kedves YouTube látogató! Köszönjük, hogy megtekintette a buli meghívónkat. Reméljük, szerény kis munkánkkal sikerült elnyernünk a tetszését. Tisztelettel, Röfinyuszi Filmstúdió. A címzetje nagyon fog örülni, hogy újra találkozhat a házigazdával egy ereszd el a hajam mulatságban. Na, de ne ácsorogljunk itt kint a hidegben, gyere be kérlek a házamba, meghívlak egy finom ebédre. Bambuszürügy van, rántott csigaszarvacskákkal. Nagyon jól fog most esni, mert nagyon megéheztem az útemet.